Sziasztok, mongufták! Megérkeztem azzal a videóval, hogy mit is cipeltem tegnap haza. Voltak jó tippek, meg kevésbé jó tippek, amire így emlékszek egyből, valaki azt mondta, hogy kaját. Nyilván 40 kiló kaját hozok haza, ez mondjuk reális lenne. Akkor volt, aki azt mondta, hogy biztos benne, hogy konyhai bútor. Hát nem. Mondjuk ez egy nagyon jó ötlet. De amúgy nem. Aztán nem is tudom még mit tippeltek, Tiffy tippelte, amúgy a legközelebb mondta, hogy ő megérzi, hogy az életmódváltás és edzés stb. Lesz kapcsolatos, úgyhogy Tiffynek jár egy gratuláció, így van, nem. Igen, ezt azért csinálja, nem, mert mondja, hogy szerintem fel fogom adni, és már februárban nem fogunk edzeni, de motiváljatok ti is, srácok, mert kell a motiváció, egyrészt nyilván le akarok menni 100 kilóig legalább, és ahhoz messze vagyunk, mint Makó Jeruzsálemtől. Na jó, csak 13 kiló ízi. Ne, mi? Nem? Na, igen. Tehát, hogy igazából az egy naív elképzelés volt, hogy úgy, hogy a hátamom eleve úgy jövök haza, hogy megpakolva van, mondjuk az egy ilyen 3-4 kiló, mert tele volt minden szírszarra a hátam, engedjük el munkából hazajövet, és hogy én ezt így simán fölemelem és hazahozom. Csak úgy mutatom. Ezt így hazahozom, nyilván egy olyan jó 20 perc sétára. Nem. De megpróbáltam, 5 lépést tudtam vele menni, azért valami. Aztán utána jött az ötlet, nem nézhettek hülyének, hogy az automosó parkolójába elkezdtem felbontogatni a csomagokat, és átpakolni, hogy akkor kiveszem az ételest a hátizsákomból, meg ezt is, és akkor átpakolom, belerakok egy ilyen 8 kilós súlyt, nem az még túl könnyű, 10 kiló, az már túl sok, és gyakorlatilag ott pakoláztam az út közepén. Ja. Nem néztem hülyének ki, véletlen se. Mert hogy nagyon jó az a egy nap alatt tényleg ott van, ahogy mondják, de hogy 5 különböző csomagolásban minden, és akkor az hogy így lesz, nem össze? Na mindegy. Ketté osztva aránylag a 20 perces séta utam ilyen 50 perc alatt hazaértem, tehát hogy jó volt. Az első dolog, amit megmutatok nektek, az egy kulacs. Picit nagy, nem? Ez ilyen elvileg 2,5 literes talán. Úgyhogy ebből fogunk inni a kannásból, mármint a vizet. Ebből fogjuk inni a vizet. Gyerekek, ez nagyon jól néz ki. Itt először tesztelem, mindjárt letöröm. Na várjál. 2 hours later. Ehhez még edzeni kell. Visszacsapott! Támad! Hú, műanyag szaga van. Tehát, hogy ennyi vizet így meg lehet inni, de egyébként ez súlyzónak is használható, tehát megtöltöd vízzel, és akkor így emelgeted. Ja, és az nem támogatott videó, tehát a Jim Beam nem támogat, rám néznek, és szerintem elrögik magukat, de hogy így gyakorlatilag majd egyszer azért ki tudja. Na, aztán itt már megtörik, mert egy nutrendes, nem tudom az micsoda, de az is valamilyen edző cucc, nutrendes shakert is vettem. Akciós volt 1200-3007 helyett. Igen, és akkor most így háttérből megkérdezem, hogy miért kell nekünk egy harmadik séker ide a lakásba? Mert emberi! Nem, de tényleg, most jöttem rá erre egyébként, mikor múltkor így mostam a sékeremet, hogy ebbe belöntöd a vizet meg a port, és ez a szűrő rész, vagy ez a séker rész, ez nem ebbe megy bele. Pedig mennyit ügyeskedtünk, hogy nehogy kiessen. Hanem ebbe. Ne, és úgy teszed rá, és úgy kezded el rázni. Igen. Ne, jó, akkor... És így nem esik le róla. Így fogjuk. Szertettem egy ilyen kis itókára. Az ilyen finom, narancsos. Elvileg edzés elég kell, és hát úgy volt az ajánlat, hogyha többet rendelek, akkor olcsóbb, és így kicsit berendeltünk többet is, figyelj. Így próbálja meg minimalista lenni az emberlánya. Szerintem ennyi van tehát... első adagra. Mert hogyha nem válik be, akkor nyilván nem veszek többet. Szerelmem, csak úgy szólnék, hogy egyébként ez a házasságunk nem volt benne a szerződésben. Úgyhogy igen, ezt majd megkóstoljuk. Elvileg csak meg kell inni, meg felrázni. Felrázva, nem keverve. És akkor rúd. Még egy. Sok volt a páncélbazár szellem reggel. Ilyen is van. Mindjárt összerakjuk. Ilyen távol vagyok attól, hogy fit legyek. Most jön a súlyos rész. 2 kiló. Még 2 kiló. Még 2 kiló. Másfél kiló. Ez könnyebb. Másfél kiló. Változatosság kedvéért. Másfél kiló. 1,25 kiló. Na hát mindenre számoltam, csak arra nem. De ezt ne ejtsük a lábunkra, mert az fájna.
Most már azért alakul a torony mellettem? Igen. És akkor most már megmutatom, hogy igazából feleslegesen van egy hatalmas dobozba a másik doboz. Vesszük az 1.25-ös súlyunkat, rátesszük a rúdra, és akkor ezzel ugye rögzítjük, hogy ne essen le. Fogjuk a másik 1.25-ös súlyunkat, rátesszük, és már kész is van, mehet az edzés ide-oda. Úgy, az! Bemutatjuk azt is, hogy lehet olyat is, de először megmutatjuk azt, hogy lehet ilyen hosszú, fekvő súlyzót is csinálni belőle amúgy. Tehát ez az egyik módozat, amivel lehet fekve nyomni is, és hogyha már begyakoroltátok, bár hangsúlyozták a leírásba, hogy nehogy egyből rápakoljuk az összes súlyt, hanem mindig hetente vagy edzésenként emelni kell a súlyt, de hogy nem szabad nagyon gyorsan, mert az nagyon butaság lenne, hogyha most elkezdenénk így kb. A 20 kilóval. Drága mongufták, nyomjátok meg azt a lájkot, és írjátok meg kommentben, hogy először vicces videó legyen ebből, ahogy edzünk, vagy pedig majd később live-ba is néznétek ezt a dolgot. Egyszer volt ilyen edzős live-unk, ahol, hogyha Donét érkezett, tovább toltuk 2 perccel, szerintem az a baj, hogy ha ezt TikTokon is toljuk, akkor nem lesz megállás. Majdnem elfelejtettem még mit hoztam, még ez is benne volt a polifóm. Nem mondhatjátok, hogy januárban nem gyúrunk a 7000-re, mert igenis gyúrunk rá, úgyhogy ha meg lesz az a 18 ember, aki még feliratkozik, akkor a 24 órás live-ban lehet, hogy teszünk egy edzős részt is. Ki tudja, írd meg, hogy te mit szoktál edzeni, ha szoktál, és hogy volt-e régen súlyzód, vagy van-e, és súlyzóztál-e, vagy nem. Én amúgy gimnáziumban a fekvenyomásos padon 55 kiló volt a rekordom, azt nagyon szerettem, de akkor mondjuk egy 50 kilóval könnyebb is voltam. Úgyhogy story time vége. Iratkozzatok fel, dobjatok egy lájkot, osszátok a videót, és találkozunk ma délután egy Fortnite live-val. Legyetek jók! Sziasztok! Ott látod a végét? Én se látom a végét. De, látom. Nagyon jó. Szükségem van rá. Miért is titkolná? Na. Tehát lett egy ilyen... 5. Hallod? Marad. Van ilyen kis kutacs. Még egy. Csókolom. Jöttem edzeni. Megkérem Bájos segítőm, hogy szerelje össze a súlyzókat. Adjad. De hát úgy, hogy látszódjál. Ön biztos, hogy nem. Akkor ezt addig... Nem adom az arcomat ehhez. De gonosz vagy. Vesszük az első súlyunkat, az 1.25-öst. És kiverem a fogam. Véletlen elrepülni. Ez a bárjelzőt, a fogykos tor. A fogykos tor, köszönjük. Fogykos tor. Ez így most 2,5 kiló egyébként. Hát 3. Miért? Mert 2x1,5. Nem. De. 1,5 meg 1,5 1,25 meg 1,25. Ez, ja, tényleg. Ha, matekból még most se kapunk ötös. Tarará, tará! Így készül a töltött hurka.